Hihetetlen! 50. részéhez érkezett a Method Suli. Az első epizód egészen pontosan 2020. január 9-én jelent meg. Tisztán emlékszem arra, amikor előző év decemberében azt leforgattuk. A befagyott préri tavon lévő stégen vacogtunk Pusz Tamás kollégámmal, aki egyébként most is a kamera mögött áll. Elképesztő, hogy most, közel 6 év múlva, ez a sorozat még életben van, és még mindig tudunk újat mutatni azoknak, akik a metódhorgászattal ismerkednek. Mert hát nem titok, hiszen a film címében is benne van, hogy Method Suli, az, hogy elsősorban azoknak készült ez a filmsorozat, akik még csak ismerkednek ezzel a metódtechnikával, és szeretnének megtanulni így ezzel a módszerrel horgászni, és elsősorban pontyokat fogni. Na de hogyan élhet meg egy látszólag ennyire egyszerű technikát taglaló sorozat 50 epizódot? Hát úgy, hogy akik elkezdik ezt a horgászmódszert és még csak ismerkednek vele, nekik minden információ újdonság, és minden olyan apróság, ami ezekbe a filmsorozatokba bemutatásra kerül, hasznos lehet számukra. Továbbá ez a technika, ez a módszer is folyamatosan változik és fejlődik. Akár az új gyártástechnológiák adta lehetőségek, akár más innovációk, akár csak a tapasztalatok megtestesülése is okozza ezt a változást. A lényeg, hogy ez a módszer is folyamatosan változik. Annak érdekében, hogy ti is mindig a legaktuálisabb úgymond újításokról és praktikákról értesüljetek, hónapról hónapra próbálok én is megújulni, és olyan horgászatokat, olyan technikai bemutatókat tartani, ami hasznotokra lehet. El sem hinnétek, milyen sok horgásszal találkoztam így évek alatt, akik lelkesen újságolták, hogy ők a Method Suliból tanultak meg pecázni. Nagyon nagy büszkeség és öröm számomra az, hogy átadhattam a tudásom egy részét, és ez évek során egyre értékesebb lett számomra, csak úgy, mint az, ami energiát tőletek kapok, akik folyamatosan beszámoltok az élményeitekről és a fogásaitokról. Sőt, mióta lehetőség van arra, hogy velem együtt közösen pecázzatok, azóta még több igénynek és úgymond még több elvárásnak tudok megfelelni, hiszen tudom azt, hogy melyek azok a hiányosságok, amelyekkel a kezdő vagy akár haladó horgászok rendelkeznek. És azért vagyok itt, hogy ezen megpróbáljunk javítani. Időközben a Method Suli is átalakult. Ugyanis mi kezdetben amolyan kicsit szárazabb technikai bemutatók voltak ezek, vagy felszerelés bemutatók. Most inkább törekszünk arra, hogy komplett horgászat legyen elétek tárva. Ebben a horgászatban persze mindig vannak tanulságok, és mindig vannak olyan technikák, olyan felszerelések, vagy éppen módszerek, csalogatanyagok, amelyek az adott időszakban működnek. És nagyon fontos itt az, hogy adott időszak. Ugyanis a Method Suli most már minden hónapban megjelenő úgymond magazin, amelyben igyekszünk az adott időszakra optimalizált technikákat, illetve praktikákat bemutatni. Az adott időszakhoz és persze az adott vízterülethez alkalmazott módszereket. Nagyon fontos ez, hiszen ennek köszönhetően már nem csak nagy vonalakban tudjuk ezt a módszert nektek bemutatni, hanem konkrét horgászatokat is elétek tudok tárni, így hogyha elmentek azt a módszert kipróbálni, akkor a saját magatok tapasztalatát is le tudjátok vonni abból a horgászatból, és ez szerintem nagyon fontos. Na de mire lehet számítani a jövőben? Továbbra is törekedni fogok arra, hogy ez a filmsorozat megmaradjon olyan egyszerű nyelvezetűnek, mint amilyen eddig volt. Így aztán akár a kezdő, akár a haladó horgászok számára is biztos, hogy érthető lesz az, amit szeretnék átadni. És nem is rabolnám itt tovább az időt, hiszen, mint látjátok, most is vízparton vagyok, kezdjünk is bele a Method Suli jubileumi 50. részébe.
Decembert írunk, mint látjátok, még nyomokban azért hó is látható a horizonton. Mondjuk most éppen olvad és esőt jósolnak, ami sajnos be is igazolódik, mert már elkezdett szemerkélni az eső. De fontos az, hogy ebben az időszakban már a nagy kiterjedésű vizeken nagyon nehezen található meg a hal metódtechnikával. Egész egyszerűen akár a pontyok, akár a keszegfélék ilyenkor már összecsoportosulnak, egy helyre verődnek, és ott próbálják átvészelni ezt az időszakot. Ilyenkor ott tudunk fogni halat, ahol van. Pont. Ezzel a metódtechnikával megmozgatni a nagy halrajokat már lehetetlen, főleg azért, mert ugye már kevésbé táplálkoznak. Ilyenkor ezek a pikkelyesek. Éppen ezért én már december környékén elsősorban kis kiterjedésű horgászvizeket látogatok, ahol azért jó eséllyel meg lehet találni a halat. Mint most is látjátok, túl sokan nincsenek körülöttem, tehát van lehetőségem pásztázni a környéket, előbb-utóbb talán valahol találok halat, de hát azt már láthattátok, hogy igazából most a problémám azt jelenti, hogy mindenhol találok halat, akárhol dobok, keszeg, kárász veszi fel a csalit. Ami teljesen normális, ugyanis ez a hal, ahogy a ponty is, odaáll be telelni, ahol neki a legoptimálisabb a környezet, ilyenkor mindenhol egy helyen van, válogatni, metódmódszerrel pedig, hát kis túlzással, de lehetetlen. Ez a hely, ahol most horgászom, ez a Pécs közelében található olaszi horgásztó, amely Baranya vármegye egyik közkedvelt metódos vize. 2,5 hektáros kis tó ez, amelyben nagyon sok hal él, többek között ponty, amúr, ezek nagy testű példányai, harcsa, csukára pergettek itt az előbb, és hát nagyon gazdag a fehér halállománya is. Itt tulajdonképpen az év bármely szakában jót lehet horgászni, csak az a kérdés, hogy éppen mire állítozik az ember, mit szeretne fogni. A tó egyébként nagyon szép fekvésű, dombok ölelik körbe, tulajdonképpen az erdő közepén található, még ilyenkor télen, mikor a fák már lehullatják a lombjukat, még ilyenkor is nagyon impozáns ez a környezet. Tényleg egy ilyen nyugalmat árasztó kis vészterület ez, ahol jó lenni, jó itt pecázni.
Sokszor elhangzott már a számból az, hogy a metódtechnikával szelektálni a halméretet nem lehet. Már ma is mondtam ezt, és hát milyen az élet? Már meg is lett ez cáfolva. Ugyanis a Four Seasons Method Pellet Competition csalival kezdtem a horgászatot, ami egyébként térre a legjobb csali. Ebben biztos vagyok. Tehát ha ott a ponty, és metodozni kell, vagy bármilyen halra horgászunk, annál jobb csalit nem tudok elképzelni. Azonban itt olyan mennyiségben gyűlt össze a keszeg és a kárász ezen a részen, hogy ahányat dobtam a kis csalival, 3 másodpercen belül elvitte azt egy keszeg vagy egy kárász. De ezt fogom majd mutatni hamarosan, a másikat kiveszem, és dobok egyet kis csalival, majd meglátjátok, mi történik. Na de a lényeg az, hogy föltettem egy nagyobb csalit, és kötöttem egy nagyobb horgot. Olyan horgot tettem fel, amivel nyáron szégyelnék pontyozni, ez 6-os méretű, és hát legalábbis finom technikával, ugye, és feltettem egy Four Seasons Method pellet csali helyett egy Four Body Waftert. Az ízesítés szerintem most egyébként teljesen mindegy, de ez éppen egy hát láva, ez került a kezembe, és felraktam egy nagy hosszú csalitüskét, a 15 mm-est. Azért azt tettem föl, hogy elnehezítsem a csalit. Úgy elnehezítsem, hogy még keszegnek, a kárásznak eszébe ne jusson az föl ennie. És bedobtam vele mindkét botot. Az előbb jött az a ponty, azt láttátok, az a tó legkisebb pontja hivatalosan is mérve. És most visszadobtam oda, és elhúzta egy másik ponty. Tehát az a teória, hogy metóddal nem lehet szelektálni a halméretet, ez megdőlni látszik, legalábbis most, ebben a körülményben. Nagyon fontos, hideg víz, sok hal, sok egyéb hal, most úgy tűnik, hogy lehet csalival szelektálni. Ott az eredmény. Itt van még a szájában a csali, meg a méretes horog. Nem szép dolog ilyen nagy horoggal horgászni télen. Magamtól nem tenném fel egyébként, de a körülmények sajnos erre rákényszerítettek, és itt van mellett a méretes csali. Ez most elegendő ahhoz, hogy a keszegeket, kárászokat úgymond kiszedjem ebbe a játékból, és akkor így van ideje odaérni a pontynak. Meghökkentő tanulság ez, hogy ebbe a pár fokos vízbe annyira eszik a keszeg és a kárász, hogy ilyen kis fortét kell bevetni. Ettől szép a horgászat, hogy mindig tanít valamit. Nem bírok ennél lentebb hajolni sajnos, ne haragudj, haver. Hú. Kitekertem közben a rövidbotot. Látjátok, ez az új csali, amit felraktam, ez a Four Body Wafter. Ilyen szépen messzire elengedve a horogtól, a nagy nehéz csalitüskével. Ez benn volt körülbelül 4 órát, tehát míg másikat kifárasztottam, meg ilyenek, addig ez benn volt, és nem fogtam vele keszeget. Tehát tök fura, hogy ezek a szélsőséges helyzetek, ezek mindig a legváratlanabb időszakban adódnak. Most lecserélem ezt csak azért, hogy megmutassam nektek a kis csalira. Lecserélem, hogy lássátok, hogy mi történik, ha ez kerül be a vízbe. Feltettem ezt így, megtömöm, és behelyezem oda, ahol az eddig nagy csali érintetlen volt. Na, gyerünk! Beért a kosár, lemerült abba a 3 méteres vízbe, lerakom, és nézzük, hogy a kis csali mennyi idő alatt talál gazdára. Nyilván most lámpalázosok a halak, most nem akarják megmutatni a tutit. Már ott van a hal, már látszott ott egy ilyen belepöccölés. Na.
És már ott van rajta a keszeg. Nem töltött benn 1 percet sem a vízben, és ott van rajta. Ez persze nem azt jelenti, hogy ez a technika nem működik, meg ez a csali nem működik, amikor ilyen hideg van. Egyszerűen ez csak azt jelenti, hogy néha ezek a szélsőséges megoldások működnek, és nagyon fontos, hogy legyünk felkészülve mindenre. 10-ből 9-szer szerintem ezzel az összeállítással, ezzel a kis csalival, a kis horoggal meg tudnám fogni ezeket a pontyokat, de most az az egy eset van, amikor iszonyatosan eszik az egyéb hal, és kell valami nagyobb csali, ami egyszerűen ott marad a pontnak. Keszeg. Lemegyek, kiszedem belőle a horgot. Visszakerül rá szépen most a nagy csali, és azt tuti, hogy ennek köszönhetően lesz nyugalma a horognak. Ha vissza tudnám fűzni rá, de sajnos elgémberedtek az ujjaim, és igen nehézkes már a mozgatás. Kész. És ugye ennek nem az a lényege, hogy tehát nem a szelektálás ennek a lényege, hanem egész egyszerűen az, hogy a keszegek kárászok így is ott lesznek, ahova dobunk. Azt tuti. Oda mennek, szétszedik darabokra a kosár tartalmát, ezt kilögdösik valahova oda mellé, és amikor odaér a ponty, ő megeszi. Nem egy tradicionális metodtechnika, tehát nem a kosárra fog rászívni a ponty, ez tuti. Mert a kosár tartalma, hogy az előbb is láttátok, olyan 1 perc alatt megsemmisül, hiszen 1 perc alatt már a horog a hal szájába került, tehát akkor a kosárban már nem nagyon volt cucc, vagy ha volt is kevés. Úgyhogy itt nem a kosárra fog rászívni a ponty, hanem magára a csalira. Éppen ezért kell jó ízes, színes, látványos csali. Na most mind a két végszereléken ismét rajta van a nagy csali, úgyhogy bízom benne, hogy megint fogok egy pontyot. Az elmúlt órában elképesztő mennyiségű csapadék hullott le. Abba is kellett hagynunk a horgászatot, mert olyan heves esőzés jött, hogy már féltettük a technikát. És
a havat, mint látjátok, teljesen, hoppá, kapásom van közben. Meg is van. És ponty. Tehát elképesztő esőzés jött itt, elvitte az összes havat, ami volt, és nem hagyott más hátra, mint dágványt, sarat, és hát azt kell mondanom, hogy ilyenkor a horgásznak a komfortérzete nem túl nagy itt a vízparton, de ez még csak a kisebbik baj. A nagyobb probléma az, hogy mivel ugye a csapadék általában melegfrontot is hoz, nagyon komoly melegfronti hatás van, és ez leginkább abban nyilvánul meg, ugye a hőérzetben, hiszen tegnap reggel itt volt -5 fok, ahol most állok, most pedig van plusz 6-7 fok. Úgyhogy nem tudom, milyen hatással van ez a halakra itt ezen a vízterületen, de szerintem ez az erős melegfront sehol nincs jó hatással az étvágyukra. Meglátjuk, mit tudok kihozni a napból, ha már itt vagyok. De annak érdekében, hogy a téli pecákon ti is jókat tudjatok horgászni, következőkben be fogom mutatni azt, hogy milyen felszereléssel érdemes ilyenkor nekivágni. Olyan felszereléssel, amellyel akár a végletekig lehet finomítani a pecát. Oké. Ez megvan. Na most itt valahogy le kéne mennem ezt meg felhozni. Oké. Húha, megy a másik bot is. Azt, ami van itt korán reggel. Már visszalazította. Ez is ponty. Hát nem gondoltam, hogy az a hatás, amiről az előbb beszéltem, az pozitív lesz. De az is lehet, hogy ez csak az időszaknak szól, hogy még korán van és még eszik a ponty. De most azért úgy van mocorgás. Tegnap az esőben nem akartak csipegetni. Most meg egyszerre mind a kettő, mint nem ugyanaz a víz lenne. Ugye? Legutóbb a maconkai víztározón pont ugyanígy jártunk, hogy első nap szörnyű idő volt a pecán, másik nap meg jött a jó idő, és ott nem is fogtunk semmit másnap. Itt most úgy tűnik a hatás ellentétes. Érdekes. Oda megyek megmeríteni, mert közben a haltartóra, illetve a bölcsőre rátettem a merítőt, hogy nehogy kiugorjon a másik pony, de ezt meg kell meríteni. Maradj! Itt óvatosan, mert biztos, hogy beleesek. Kisebb akrobata mutatvány, de le küzdeni magam. Elkezdett cseperegni megint az eső. Pedig onnan szakadozik fel a felhőzet, de ott meg be van simulva, úgyhogy nem tudom, melyik fog győzni. Okay. Hát nem gondoltam volna arra, hogy itt most duplázás lesz, de itt az eredmény. Az biztos, hogy nem a tókapitális egyedei, mert élnek azért jóval nagyobbak ebben a vízben. De hát ebben az időben már azt gondolom, hogy ez az átlag méretű ponty is átlagon felüli örömet tud okozni. Annak érdekében, hogy az ilyen terepen biztonságosan vissza tudjuk engedni a halat, érdemes használni átlagméretű pontyoknál is ezt az úszómérlegelőt, mert hát kézbe ezen képtelenség levinni a halat, vagy merítőhálóba engedjük vissza, de kettőt az macerás lenne, úgyhogy beletettem őket egy ilyenbe, és így transportálom le itt a köveken. Olyan vagyok, mint egy kőszáli kecske. Hú, na menjetek! Ússzatok! Hú. Minden horgászat egy meglepetés. Most éppen az időjárás az, ami teljesen meglepett. Tegnap, mikor Tomival beszélgettünk arról, hogy mi fog történni
Jaj. Na, szóval az időjárás. Mert most megint elvitte egy pont, nem tudom befejezni, amit mondani akarok. Tehát tegnap beszélgettünk róla Tomival, hogy azért lesz ma bajunk, mert egész napra esőt jósoltak, és ernyő alatt kell mind a technikát tartani, mind ugye hát nyilván engem, és milyen nehéz lesz ez a nap. Ezzel szemben ragyogó napsütés van, kellemes idő, és jön a hal. Azért ez nem semmi. Most bekúszott egy felhő a nap elé. Na de mindegy is, hagyjuk most az időjárás mára, beszéljünk inkább a felszerelésről. Amit én javaslok az ilyen helyzetekre télen, azok minél lágyabb horgászbotok, azért, mert ha finomítani kell a végszereléket, és főleg a horgot, akkor az ilyen lágy, rugalmas botokkal sokkal kevesebb esély van arra, hogy egyáltalán kitépjük a hal szájából a horgot. A másik, ami szerintem fontos, főleg az ilyen kis kiterjedésű vizeken, hogy ne legyen hosszú az a horgászbot. Elég a rövid peca, rövid horgászbot, nem kell már olyan nagy harcot vívnunk a halakkal, hiszen most is látható kapást követően szerintem egy perc alatt itt van kint ez a, mit tudom én, 2 kilós ponty. Egész egyszerűen már hideg a víz, nem küzd a hal, elég ez a lágy, finom bot, ami ráadásul sok jobban felőrli a hal erejét, mint egy ilyen durung, erős bot. Ez, ami most nálam van, ez a 360-as Medium Fine Method. A másik az pedig ugyanebből a botcsaládból a 330-as Light típusú bot. Hát ugye itt a dobástávolság az, ami meghatározza azt, hogy melyiket válasszuk. Itt most ezzel dobálok szerintem olyan 50 métert, maximum nem is tudom pontosan, csak kiakasztottam hova. A másikkal meg egy olyan 40-et, erre kényelmesen elég. Ezeknek a botoknak is az ereje. Na megmerítem ezt a halacskát, mielőtt belemegy itt a kőbe. Na most itt próbálok valahogy alányulni. Ezek a felszerelések alkalmasak kapitális alatt megfogásához is, de igazából az ilyen átlagméretű pontyok horgászatánál van létjogosultságú. Ha nem muszáj, nem megyek le. Lényeg, hogy a hal ne a köveken kopogjon, hanem a vízbe érjen így, aztán már úszhat is. A felszerelés többi része természetesen a botokhoz van optimalizálva. A hosszabbi boton 5000-es méretű fánykárp, míg a rövidebb boton 4000-es méretű fánykárporsó van most fent. A főzsnorrom 0,22 mm-es Max Feeder Blue, amely tökéletes ezekhez a botokhoz és ezekhez a horgászatokhoz. A dobóelőke az, ami esetleg kilóghat a sorból, ugyanis az egy felvastagodó taper leader. Azért került ez fel, mert nagyon sok itt a kő a szélébe, valamint azért készültem arra, hogy jobb pontyok is jöhetnek, amelyek fárasztás közben a bodnár tüskéjükkel, ugye, hogy hozzá dörgölődnek, vagy beleakadnak a dobóelőkébe, illetve a kosár fölötti részbe. Elvékonyíthatják, sérthetik azt, amely aztán szakadáshoz vezet. Így aztán feltettem egy ilyen felvastagodót, amely erre is jó, nem csak arra jó, hogy nagyot tudjunk dobni, hanem meg is védik itt ezt a úgymond érzékenyebb részt. Szóval ez egy felvastagodó dobóelőke, de az fontosabb, ami rajta van, és ez egy 40 g-os Dart Pro akvakosár. Ugye fontos azt is leszögezni, hogy ennek a botnak, tehát a 360-as médium változatnak a dobósúlytartománya lehetővé teszi ezt a kosarat, viszont a rövidebb boté, a 330-asé, az 15-30 g, mármint a dobósúlytartomány. Ebből azért jelentősen kilóg a 40 g-os kosár, mely megtöltve akár 50-50 g is lehet. Hogyan lehet ezt mégis használni? Nagyon egyszerű. Nem kell belefeszülni a dobásba, nem kell erőltetni, szépen könnyedén, amit ez a bot kibír és meg lehet vele dobni, azt meg tudjuk feldobni. Minden más az már úgymond veszélyes lehet, de azért gondolkodjunk reálisan, tehát erre a botra, ha feltennénk egy 15 g-os kosarat, akkor nemhogy 40 méteren tudnánk bedobni, most jelen helyzetben ezzel a felvastagodó dobelőkével, hanem 15-20 méterre sem. Tehát nagyon fontos, hogy mindig harmonikusan használjuk a felszerelést, illetve a végszereléket, és hogyha esetleg olyat használunk, olyan kosarat alkalmazunk, amely már nem úgymond nem illik bele abba a képbe, akkor óvatosan bánjunk a felszereléssel dobás közben. Itt ez a botocska ez bírja, tehát ezzel nincs semmi probléma, csak oda kell figyelni. Na de menjünk tovább akkor a végszereléken. A kosár alatt a már jól megszokott tungsten swivel bead található, az alatt pedig egy forgókapocs, amelybe bele van ugyanúgy akasztva a horogelők, ami jelen esetben fonott. Na most azt tudni érdemes, itt a horogelőkét szándékosan nem szeretném mondani, mert ez egy speciális horgászat.
Tehát itt most, amit én terveztem, hogy nagyon finom szelékkel fogok horgászni, pici horoggal, vékony fonott telőkével, pici csalival, ez nagyon jól működik, csak az a probléma vele, hogy annyi a fehérhal itt a környéken, ahol összeállt most tulajdonképpen minden hal, hogy nem tudok vele pontyot fogni. Ezt sajnos be kell vallanom. 10-ből 9 esetben, ahol mondjuk csak pontyok élnek, és bedobnám ezt a finom cuccot, és úgymond a metód horgászatra alapoznék, ami mi is. Odaúszik a hal, rászív a megtöltött gombócra, szájába kerül a finom kis csali, a finom horob megakad, aztán lehet fárasztani, az itt most nem működik. Itt most egy teljesen más technika alakult ki kényszerhelyzetből, úgyhogy a horogelőke itt most speciál 12-es fonott, és fel van rakva egy 8-as, hát vagy lehet, hogy inkább 6-os horog, nagy, nehéz csalitüskével, 15 millis csalitüske vastag, ami elnehezíti a csalit. Azért kell ez, mert csak így tudom azt meggátolni, hogy a keszeg felkösse magát a horogra. Keszeg és a kárász, mert az is nagyon sok van, sőt a kárász az annyiból kártékonyabb, hogy az ugye akár itt szerintem ilyen kilósak is vannak, tehát az még az átlag életű csalit is bekebelezi. Szóval ez most egy ilyen extrém helyzet, de nagyon fontos az, hogy az ilyen extrém helyzeteket is lássátok, és esetleg ha ilyen helyzetbe kerültök, akkor tudjatok ehhez alkalmazkodni, de mondom, 10-ből 9 esetben a kis csali, kis horog, vékony fonott horogelőke ebben az időszakban a legjobb. Higgyétek el. Még ha most nem is azt mutatja a helyzet. Ebben az időszakban, amikor a halak már csak módjával vesznek magukhoz táplálékot, mindenféleképpen olyan csalogatóanyagot kell a kosárba tölteni, amely kiváltja belőlük a táplálkozási ingert. Ugye ennek olyannak kell lenni, amit potenciális tápláléknak tekintenek. Kis mennyiségben kerül be, hiszen csak metodkosárra dobok, nincsen etetés, hát csak azzal találkozik a hal, ami abba a pici gombózba benne van. Ugye ponty esetében milyen csalogatóanyag is kéne, ami jobb lehet, mint a mikropellet. Pontyhorgászat esetében már 10-ből 9-szerehez nyúlunk, így aztán télen is célszerű ilyet bejuttatni a vízbe. Azonban azt tudni kell a pelletekről, hogy ezeknek a működése sokkal lassabb, mint a finom szemcsés tetőanyagoké. Ha ezeket megnedvesítjük, bevizezzük, folyamatosan magukba szívják a vizet, a felületük kiszárad, belül elkezdenek nedvesedni, szépen, fokozatosan puhulnak föl. Ez nyáron, amikor melegebb az időjárás, akkor az gyorsabban történik, ilyenkor télen, hát azért ez jóval lassabban. Éppen ezért célszerű ilyenkor olyan pellethez nyúlni, ami már
készre nedvesített, használatra kész állapotban kerül forgalomba. Ez, amit én most itt használok, ez a Four Seasons Method Pellet Ready Mix. Ez Aquagarant pelletek keveréke, méghozzá hideg vízre optimalizálva. Annyi van benne, hogy többféle szemcseméret van benne, és ilyen pici kis sárga morzsák is találhatók benne, de ennél sokkal fontosabb, hogy ez úgy van benne ebbe a csomagba, hogyha ezt kijöntjük, már is tudjuk használni. Én annyit módosítok ezen, annak érdekében, hogy még attraktívabb és még gyorsabb oldódású legyen ez a kosárba való, hogy teszek hozzá egy marékkal ebből a Four Seasons Method Pellet Ground Bait téli változatból. Ezt úgy kell elkészíteni, hogy ezt kijöntöm egy tálkába, kicsit megnedvesítem a pelletek felületét, kézzel egy kis vizet juttatok rá, majd rászórom a pelletőrleményt, összekevergetem, szépen a szemcsék, ugye ezek az őrölt szemcsék gyorsan megszívják magukat, tapadóssá válik a keverék, és már be is juttatható. Hát ugye ezt hívják mondjuk panírozásnak, hogyha úgymond szaknyelvet szeretnék használni. Úgyhogy ez egy nagyon gyorsan elkészíthető etetőanyag, tulajdonképpen ha nem muszáj, akkor lehet, hogy vizet se kéne hozzátenni, és akkor vizes se lenne a kezünk ebbe a hidegbe, de mindenképpen mondom, érdemes egy kicsit attraktívabbá tenni ezzel az őrölt változattal. Úgy teljes a kép, hogyha a téli csalogatóanyagok mellé mutatok olyan csalit és aromát, amely ebben az időszakban eredményes lehet. Amit én ide hoztam ma magammal, az egy nehéz fajsúlyú aroma, név szerint a Four Seasons Method Pellet Gél papajamangó. Ugye ez azt a célt szolgálja, hogy még gyorsabban megtalálják a halak magát a kosarat, de ilyenkor valójában azért aromázom, hogy hosszabb ideig maradjon attraktív az a gombóc. Mert hiszen itt most egyébként ez nagyon jól alkalmazható aroma, hiszen a pelletet az pikpak összeszedegetik az ott lévő keszegek, kárászok, amelyek sokkal nagyobb darabszámban tartózkodnak ott, mint a pontyok. Viszont az aromát azt azért nehezen szipókázzák föl, marad ott a kosár közelében olyan ízanyag, ami még akkor is hatékony, amikor már nincs ott pelletszem. Így aztán a pontyok előbb-utóbb oda találnak, és azt az önálló kis csalit felveszik. Apropó csali, hát ugye most, amivel én fogom a halat, az a four body wafter, mégpedig azért, mert egész egyszerűen nagy csalit kell feltennem, nagy horog mellé, nagy tüskével annak érdekében, hogy az apró halak, hát ezek ilyen félkilós keszegek, kárászok, ne vegyék fel állandóan a pontyotnak felkínált csalit, de hogyha nem ilyen szituáció van, és egy igazán finom és könnyű falatot szeretnénk a Method kosárba tenni, akkor a Four Seasons Method Pellet Competition waftereket javaslom, ebből is a papaja mangó, amelyik éppen a tálcámra kerül, mert ez pici, még ebben az időszakban, sőt, még a hidegebb vízben is hatékonyan lehet használni, és mivel ugye csali gyűrűvel van felkínálva, ezért sokkal könnyebb falatot jelent, mint a csali tüskére tűzött pelletek. Szóval, hogyha egy csalit kéne magammal vinnem ilyenkor télen, az lenne ez, de még egyszer mondom, szituációtól függ, hiszen látjátok most is, hogy még ebben az időszakban is kell, hogy legyen ott valami B verzió a csali tálcán, amilyen esetben a four body wafter. Ahogy az elmúlt Method suli epizódokban megszokhattátok, most is egy csokorba, vagyis hát most inkább egy vödörbe szedtük azokat a hasznos kiegészítőket, apróságokat, csalikat, csalogatóanyagokat, amelyek ebben a filmben úgymond szerephez jutottak. De nem kell csak ebben a filmben látottak alapján alkalmazni ezeket, hiszen bármilyen téli horgászat során nagyon hasznos ez az összeállítás, ami Shippy Téli Ready Method Set névre hallgat. Sőt, egyébként karácsonyi ajándéknak sem utolsó. Na de miből is áll ez a szett? Egy ilyen 5 literes vödörkéből, amiben egyébként mindent beleteszünk, és ebben kerül szállításra ez az összeállítás. Benne vannak azok a csalogatóanyagok, amelyeket bemutattam, tehát Four Seasons Method Pellet Ground Bait tél, akkor a Four Seasons Method Ready Pellet téli változat. Itt található az a kosár, amivel horgáztam, tehát a 40 g-os Dart Pro Aqua, a dobóelőke, a pici, vékony kis horog, tehát a Spéci Methodic 12-es névre hallgató előkötött horog, ami egyébként csali gyűrűs, tehát ideális ahhoz a csalihoz, ami a setben található. Ez egészen pontosan a Four Seasons Method Pellet Competition papaja mangó, és az ízben hozzá passzoló gélállagú aroma. Kihagyhatatlan ezekből a szettekből a már megszokott Tungsten Swivel Bead, ami a végszerelék egyik hasznos
eleme. Nem hagytam ki szerintem semmit a sorból, de azért megnézem. Ja de, majdnem elfelejtettem, egy létra is bekerült ebbe a szettbe, de nyugodjatok meg, ezt nem üresen fogjátok megkapni, hanem a szett tartalmából össze lesz állítva egy komplett végszerelék, tehát amin rajta van az etetőkosár, tungsten swivel bead, van rajta egy forgókapocs, és mindez egy dobó előkére, tehát egy szál ilyen felvastagot dobó előkére van feltéve, feltekerve, és így lesz eljutatva hozzátok azért, hogyha télen elmentek pecázni, van kész szereléketek, van kész etetőanyag, van csali, van aroma, tulajdonképpen ezt felkötitek, és már is kezdődhet a horgászat. Hát ennél többet nem tudok tenni annak érdekében, hogy télen és vízpartra menjetek. Bízom benne, hogy ha a hidegvízi horgászataitok során ezzel a szettel, vagy bármelyik elemével eredményesek lesztek, akkor a fogásaitokról beszámoltok, és küldtök nekem vagy képet, vagy videót, vagy bármilyen formában. Tudatjátok velem, hogy igen, Sipi, ez itt is működött. Hát ennyi fért volna a metódsuli 50. részébe. Nagyon bízom benne, hogy a filmben látott praktikák és a szett elnyerte a tetszéseteket, és eredményesen fogjátok tudni ezeket hasznosítani a téli metódhorgászataitok során. Ezzel a 2025-ös tanévet én lezártnak tekintem, úgyhogy bízom benne, hogy 2026-ban hasonlóan izgalmas, látványos és tanulságos tartalmakat tudok készíteni számotokra. A metódsuli megy tovább, várlak titeket szeretettel a jövőben is, de nagyon fontos az, hogy a tanórákon kívül ti minél többet tegyetek vízparton, és minél többet tapasztaljatok, minél többet horgászatok. Szerintem ez a legfontosabb. És ne felejtsétek el, hogyha kevésnek érzitek azt a mennyiségű tudást, amit a filmeken keresztül át tudok adni, akkor keressetek bizalommal. Nem maradt más hátra, mint hogy nagyon boldog karácsonyt kívánjak nektek, és olyan új évet, amelyet ti megálmodtatok magatoknak. Tartsatok velem a jövőben is, akár itt a képernyőn keresztül, akár személyesen. Sziasztok!